A megszokott módon az erre kialakított Audival érkezett Pannonhalma határába az Eyoflang, ahol néhány lelkes fiatal sportoló várta. Néhány fotó elkészülte után el is indultak, hogy a hatalmas szélben a város központjába vigyék a fáklyát. Útközben egy váltópont szerepelt a programban, itt néhány kerékpáros is becsatlakozott a menetbe. A következő állomás pedig már az apátsági major volt. A futót igazi gyereksereg várta, na meg Pannonhalma polgármestere, aki büszkén vette kézbe az erekjét. Kis idő múltán megérkezett Várszegi Asztrik, bencés főapát is, majd egy ókori szerző üzenetét tolmácsolta az Eyofon induló sportolóknak. A futók, a sportolók mind futnak azért, hogy babért, a dicsőség koszorúját kapják meg. De van olyan koszorú is, ami nem hervad el, aminek sokáig, örökké tart az értéke. Nagyon fontos az, hogy kussunk, hogy céljaink legyenek, hogy előbevetéssel tudjunk készülni valamire, de még fontosabb az, hogy amit cselekszünk, az távlatos legyen, annak értelme legyen, az örök életű legyen. A fogadást követően tovább folytatta útját a láng egyenesen a magaslaton lévő apátságig. Dejcsics Konrád, a főapátság kulturális igazgatója vállalta a feladatot, hogy előbb erdei úton felfut a fáklyával a monostorig, majd ott körbeviszi azt. Szerzetes társaimmal együtt többen futunk, és hogy mindig meg kell tenni a futások végén ezt az emelkedőt így az apátságba. De amikor az embernek a kezében van a láng, akkor az egy kicsit váratlan kihívás elé támasztja, főleg a szélben. De hát ilyen az élet, hogy fel kell futni a hegyre, még ha egy kicsit meg is izzadunk, de hát aztán fönt valami nagy élmény vár. Konrád atya ezt követően a fiataloknak adta át a főszerepet, akik visszavitték a lángot a küldöttségnek.